paulovniát vagy császárfát valóságos csodanövényként emlegetik. Aki egy kicsit ért a témához, az tudja, hogy ennek a növénynek a legfontosabb tulajdonsága az, hogy nagyon gyorsan képes növekedni. Amikor a palántát kiültetik, az első évben 3, de később akár 4 métert is képes nőni egy év alatt. A Szent Tamási Barna család úgy döntött, hogy ezzel a növényel megpróbálkozik. Mikor hallottatok először a paulovniáról, és miért döntöttetek úgy, hogy termesztitek? Hát mink először a paulovniáról egy másfél éve hallottunk, akkor fölkeltette az érdeklődésünket, mivel nagyon gyorsan nyől. Ez volt az első benyomás. Hát nekünk van egy kis földünk, fél hektár, és azt szeretnénk beültetni ebből. Így belekezdtünk a palánták termesztésébe, és hát elég sikeres is volt. Itten hátunk mögött láthatók az idei palánták, amik már elérték a 2,5-3 métert is. Császárfát nagyon sok mindenre föl lehet használni. A leveleit például az állatok etetésére, biomasszának használják, a felnőtt fát, szóval a nagyfát a tűzre valón kívül faanyagnak, szóval lampériákat, szörfdeszkákat, gitárokat, mindent csinálnak belőle, azért mert nagyon gyorsan szárad, és hát a hajlékony, könnyen megmunkálható. Például a harmadik évben a császárfa először virágzik, a virágja nagyon mézadó. Itt van ez a saját készítésű inkubátorom, amiben a magról növesszük a palántákat. Szóval az inkubátornak meg muszáj, hogy legyen melegítés, itt a melegítés égőkkel van megoldva. Természetesen van egy termosztat, ami a hőingadozást nem engedi, hogy nagy legyen. Szóval a magot elvessük a földre, ez a mag szó állandó hőmérséklet, non-stop nedveskő, hogy legyen a mag, hogy ő elkezdjen kirügyezni. Szóval is a maga, amikor eléri a palánta, eléri hát még kisebbek is lehetnek ettől, akkor mennek a keszába, szóval pikírozzuk őket, és amikor eléri a 15 centi magasságot, akkor már lehet kifelé ütetni. Amikor a palánták kikerülnek az inkubátorból, akkor milyen napi teendőkre kell odafigyelni? Hát amikor kiszedtük az inkubátorból, akkor fólia alá raktuk először a pici kis növényeket, úgyhogy ott a mindennapi locsolás, akkor volt a legtöbb gond velük, mert nagyon sok, még olyan aprók eltűnik egyszerűen a földből, mint hogyha nem látni se, hogy kiszárad semmi, csak egyszerűen eltűnik. Szóval a locsoláson kívül, hát mostan egy kicsi ilyen, az férjem az trágyázta, úgy locsoltuk őket. Az idei palántákat, amiket most ütettünk ki, azokat majd tavaszra metszük a föld fölött 1 centivel, vagyis visszavágjuk őket, és újra hajtanak majd. Úgyhogy 3-4 hajtásuk lesz, lehet több is, de az egyik legerősebb hajtást hagyjuk meg, és az fog lenni a jövő fája. Aki császárfát kezd el termelni, az a biomassa termelés mellett a palánták eladásából is számíthat bevételre. Egy verbászi gazda 400 palántát vásárolt Barnáéktól, és az ő területén jól látható, hogy egy 20 centis palánta csöpögtetőrendszeres locsolás mellett mekkorára képes megnőni mindössze 3 hónap alatt. Amikor megvásároltuk ezt a telket, nem igazán tudtuk, hogy hogyan használjuk ki a leghatékonyabban ezt a nagy területet. Látom, hogy káposztát is termelnek a fák között. Honnan jött ez az ötlet? Minél előbb bevételhez akartunk jutni. Az első 2 évben nyugodtan lehet a császárfa mellett káposztát, babot, paradicsomot vagy uborkát termeszteni. Egy 10 éves császárfa átlagosan 100 kg tűzre való ágat és 80 kg takarmányként felhasználható levelet termel évente, ezért itthon is egyre nagyobb az érdeklődés ez a növény iránt.